Most kapcsoljam ki. Kávét meg akkor rátok gondolni. Hát még egy probléma vagy, megtanultsátok kezelni. Persze. A műszaki ismeretek igen hiányosak. Itt egy mint a annyira konfliktus, mi az? Az a Lériké. Mi az, drága? Mi ez, Lérike? Ezt meg szeretettel küldjük. Nagyjából szerelem a kupa. Nagyjából. Életes gyerekkel. Jaj, de jó, mindenkünk, hogy itt van. Hol fogsz te tántélni? A sápság. Itt ül. Szervusz, Livike! Szervusz, Livike! Mondja sápság! Hogy is mondjuk, hogy kiskacsa fürdik, fekete tó. Jézuska hozta. Tessék! Szeretettel! Anya? Na úgy csinálja, mint a nagyok. Mindjárt tovább tudja. Igen, hogy ezt még lássuk, hogy mi van. Jaj, de szép kis ruha. Jaj, de szép. Csinos leszel nagyon tavaszra. Igen. Nadrággal együtt. Nagyon szépen. Nincs még ilyen kis lányom? Nincs. Jó, hát ilyen nincs, másmilyen van. Persze. Na most. Jaj, de szép. Nagyon szép. Csecse. Szeretettel nektek. Közös házban, közös zacskóban kapjátok az ajándékot. És ott, anyukám, tessék, Ez a mi ajándékunk, ez a szakmári ajándék. Fogadjátok szeretettel. Szépen tessék, anyukám, melegít. Köszönöm szépen. Ez még az árpádé. És akkor tessék, mi is van. Ja, igen. Köszönjük szépen, boldog karácsony! Boldog karácsony! Külön Árpádnak egy kis, ilyen szép piros. Hát édes! Szilvá! Fölmegy? Nem bírsz jönni? Le akar jönni. Gyere le. Gyere. Ebben pedig úgy bíztam, hogy így csinál. Árpádnak jó. Úgy nézett ki, mikor húztak volna, még jó. Ez gépi kötő, vagy? Én nem tudom, foglaljatok helyet, édesanyukám. Szépen. Mindenki foglaljon helyet. Józsit adta meg a Lívike? Árpád. Árpád. Mindig szépeket mondok én neki. Igen. Hello. Idejen. És így egyet táncolunk. La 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 la. Hogy lálázunk? Jössz Ott ez a hang. Itt a
finom leveske. Ám mama Mörgike? Mit ad a mama neked? Mit ad? Majd mama jaj, de finom. Nyifegni a fog. Ja, ilyet csinált apa. Olyan szép. Csak itt alsó tenyerembe letedgettem, ugye? Azt mondta az anyukája múltkor, amikor ott voltam, hogy dióhéjből etettem. Meg pohárból itattam a leves. Mit? A levest adtam neki pohárból. Ja, pohárból. Kis levárjunk. Ham. Inni. Ham. Jaj, de finom leves. Hogy el ne szédüljön a gyerek. Ham. Nem kérek. És ebből kérek. Nem kérek. Mit mond a nagymama? Köszönöm. Ugye? Erre nézzük csak. Szép a fa. Nagyon szép. Ez vagy világos. Igen. Adja tatának is egy kis kenyeret. Adja tatának, finom vendégeket. Hát jó estét kívánok! Egy kis hiba csúszott a... Mi jutott a kis? Ez a kenyér. Hát egy kis jó mézes pálinkát adom, mama. Akartam egyetek pálinkát. Egy kis karácsonyi mézes, egy picit sem. De mama biztos akar. Öntök én egy picit. Ide majd nézzünk a Libit, tessék De csak Ide mellém, és akkor az árpád. Jó. Jó, mindig. ide tessék. Egy lány neki. Neked is jobb, hogyha így. Ja, igaz, hogy én is sétálom ki a kocsmába. Jaj, de Liviké! De szép! De Liviké, húzza fel a... Jaj, de arany! Szeretni fogja. Nagyon. Utána még van. Sándor mamának megmutassuk. Kilépálj mindjárt! Papucs, ez a Liviké. Majd most ő maga belelép. Papucs. Nagymama megtalálta Liviké. A dobot rágja. Csak meg a papucsot. Ugye? Ebben így. Ebben így Liviké. Na majd a nyáron. Ajándékkal megleptük meg. Fogadják szeretettel, boldog karácsony. Boldog karácsony. Boldog karácsony. De mi lehet ebben a szép dobozba? Ilyen szépen átkötve. Ez is a legnagyobb a Nektek boldog karácsony. Ez a nagy tatárány. Ez egy közös ajándék. Minket így Fogadják szikáit. most meg szabad nézni. Igen, ez a ti ajándékok maguk. Nem töltették. Nem, oda eldobta. Hitta.
vannak a lámpák itt. A lámpa. Apa minden. Az új időszámítás szerint, ugye? Nyitjak. Nyitjak. Ott van. Aja. Már tudom, látni. Lívike, gyere! Lívike! Gyere, mama! Mama, add a balam. Add. Most kapcsoljam ki. Kávét meg akkor rátok gondolom. Tehát még egy probléma, hogy megtanultsátok kezelni. Ugye a műszaki ismeretek igen hiányosak. Itt ez mi mutató. Annyira tudunk adni. Meg ez... Mi az? Az a Léviké. Mi az, drága? Lehet, hogy meg lehet.